Nos, üdvözlök mindenkit! Arra vállalkoztam nemrég, hogy bemutatom nektek a Lovecraft novelláiban oly sokszor szereplő Necronomicon nevű könyvet, mely igen csak sok kutató munkát igényelt. Szóval arra szeretnélek titeket kérni, hogyha módotokban áll, illetve szeretnétek, támogassatok a csatornát a Ko-fi oldalunkon, ami körülbelül 400 forintba kerül és csak egyszeri összegről van szó. Minden esetre nagyon szépen köszönöm, hogyha valaki így dönt. Úgyhogy kezdjük a videót. Hogyha Lovecraft olvasó vagy, vagy esetleg figyelemmel követed az ő műveinek feldolgozásait, bizonyára sokszor találkoztál már a Necronomicon nevével, mely egy valós alapokon feltételezett, de alapvetően fiktív könyv, mely az írózseni műveinek visszatérő szereplője. Először is, mint minden irodalmi alkotásnál, itt sem már tisztázni a műfajt. A Necronomicon egy grimoire. Olyan mágia tankönyv, melynek alapjai ugyan vallási hiteken nyugszanak, a benne leírt mágia túllép a hit keretein és valós formába öntött varázslatot ír le. Igen, ez egy létező műfaj. Nagyon sok hasonló valós könyvet írtak a középkor és az újkor folyamán, melyeket a kereszténység igyekezett eltüntetni, ahogyan csak módjukban állt. Főleg azért, mert a bennük leírt dolgok olykor működtek. Igen, bizony, működtek, csak amiket a babonás emberek varázslatnak hittek, arról ma már tudjuk, hogy gyógynövények, esetleg népi gyógymódok, vagy a véletlen egybeesések különleges játékai. Na, szóval a Necronomicon egy grimoire, azaz mágia tankönyv. Habár a grimoárokat gyakran negatív dolgokkal társítják, ez igazából nem mindig jelentett fekete mágiát. A Necronomicon esetén azonban nem csak a keresztények, de minden más épeszű ember is a könyv elégetése mellett döntene, ha beleolvasna. A Lovecraft művekben szereplő Necronomicon, mely név jelentése az, hogy a halott nevek könyve, egy olyan földön túli tudást leíró tankönyvszerű íromány, melynek minden használóját előbb vagy utóbb őrület ragadta magával. A könyv a varázslatok leírása és a tiltott fekete mágiák technikáin túl még egyfajta bestiáriumként is működik, mivel meg annyi különleges lény és istenség leírása megtalálható benne, többek között a vének, avagy az Elder Things meg annyi alfajának leírásai. Nagyon fontos megjegyezni, hogy a Lovecraft művekben a Necronomiconból nem igazán szerepelnek konkrét idézetek. A könyv szinte csak is megemlítve van, illetve visszaidézve belőle néhány részlet a karakterek által. Viszonylag kevés karakter olvasta is a művet. Az Őrület hegyei című novellában sok említés esik róla, főleg a már említett Elder Things faja kapcsán, ám az is említve van párszor, hogy az olvasással vigyázni kell lennél a könyvnél, mivel az oldalak szinte maguk is gonoszak, és mintha a papír és a tinta is mágiát sugározna, úgy kergeti a könyv őrületbe az olvasókat. A Necronomicon eredeti nyelve az arab volt, a régi címe pedig Kitab al-Azif. Eredeti szerzője egy később őrült arabként ismerté váló Abdul al-Hazred nevű emberke, aki a korai középkorban élt, körülbelül a 700-as évek első felében, és többek között Cthulhu és Jogsotot isteneket imádta. Habár ő a Necronomicon első ismert fikcionális írója, nem sok dolgot talált ki ő maga, hanem az iszlám előtti arab törzsek szokásait és sötét rituáléit írta le. És hát, ebben a videóban ennyit szerettem volna. A videó elején elfelejtettem közölni, hogy ezt egy minisorozatnak szánom, amiből minden esetre 2 epizódot tudok megígérni, de lehet, hogy lesz egy harmadik is. Úgyhogy ennyit szerettem volna, köszönöm a figyelmeteket, örülök és nagyon-nagyon hálásan megköszönöm, hogyha valaki támogatja a csatornát. Én Darkes voltam, sziasztok!